Na itt pedig azt mondom, hogy direkt egy kicsit éleztem a helyzetet, próbáltam kibillenteni Rolit a helyzetéből, hogy felidegesítem egy picit. Igen, fogta ő is a védőnek a mezét, de azt gondolom, hogy a támadó erényeket csillogtatva itt a levegőben elkezdődik a fogás, és itt a ferencvárosi játékos kezdte először, majd a lábával is oda kaszál egyet. Én azt gondolom, hogy itt a büntetés, a kiállítás teljesen jogos volt. Minden nézőpont kérdése. A baj ott van, hogy igazából, ha a szívemre teszem a kezem, megpróbálom, vagy annak a környékére, nem tudom eldönteni 100%-osan, hogy van-e testi érinkedés, vagy nincs. Ha van, vagy ha volt, akkor egyértelmű a kiállítás, akkor nincs vita. Még én szerintem egy picit Dani utána rá is lép a labdára, amin aztán elesik. Hogy előtte van két kézi munka, mind a két játékos fogta egymást, az ma futballjában már szinte természetes, és ebből a kamerálásból fogjuk látni, megpróbáltunk egy picit nagyítani a dolgokon, hogy kinek a cipője hol van. Hát ennyi múlik.